Ilyes Sándor, Székely Karácsony. Óba temetkezett csiki havasokon, áron, egymagában, fenn a madarason. Uram, fohászkodik, fiad megszületett, karácsony este van, hogyha megteheted, te, aki rendezed a nagyvilágot, juttas nekünk is egy kis boldogságot. Hallottalak áron, de nem mondtad kinek? A népemnek, uram, szegény székelyeknek. Az úr kicsit hallgat, majd így szól. Áron, jó kedvemben kaptál, legyen úgy, nem bánom. De még mielőtt a kérést teljesítem, valamit meg kéne magyarázni nekem. Én a székelyekről hallottam eleget. Mondtak már rólatok hideget, meleget. Tudom, hívők vagytok, sokat imádkoztok, de szidásomban is világelsők vagytok. Hallom, magatokat székelyeknek valljátok, s kiválasztott népem neveit hordjátok. Áron, Ábel, Mózes, Dániel és Dávid, az egész Biblia, egész Ábrahámik. Ha jól meggondolom, szinte már úgy vélem, hogy Csicsó Názáret, Ritró Jeruzsálem. Aztán, ha jól értem, magyar a beszéded, s mégis a székelyek boldogságát kéred. Miféle náció, ha a nyelve magyar? Ó, uram, szólt Áron, a széke is magyar, csak egy kicsivel több. Úgy legalább 3 vagy 4 fokkal. Ott állt a sok fenyő, keményen, vigyázban. Gyertyák pislogtak ezer csíki házban. Megkondult csíksomjó Máriás harangja, s szelíd korholással szólott az úr hangja. Jól van, Áron fiam, és most tartsunk rendet. Ez a kicsivel több megmagyaráz mindent. Én megértettelek, és most érts meg te is. Kicsivel ezért több a szenvedésetek is.